Sziasztok, Attila vagyok Toszkánából, most nem a megszokott tengerparti sírt, hanem fönn vagyok Campiglia Marittimában, 10 km a tengertől. Amit látjátok, előttem van a Forlonikai öböl, így elfordulok, akkor a Piombinoi dombok vannak, itt van a Baratti öböl, mögötte messze Korzika, és itt van meg a Campiglia Marittima, ez pedig maga a kórház udvar, ahol én vagyok, egy nagyon szép öreg épület. Amiért itt kezdem ezt a videót, hogy arról akarok ma mesélni, hogy milyen valójában Olaszország, és mennyire nem az, amennyire gondolják az emberek. Azért kezdem itt ezt a témát, mert itt, hogyha balra elnéztek, itt vannak hatalmas napenergia farmok, egy energiaellátó központ, elosztó, és annak a kábel így, hogy mutatom, hogy megy a kamera. Ott a Baratti öbölbe belefut a tengerbe, és bemegy Elbára. Elba így kapja az energiát, a villamos energiát. Ez azért érdekes, mert a legutolsó regisztrált fehércápa támadás itt a Baratti öbölben volt, ahol egy 6 méteres fehércápa széttépette a búvárt, az amikor 80-as évek, 90-es évek elején volt, 80-as évek végén. Utána többször regisztráltak itt 6 méteres fehércápákat. Picit előbbrébb van Capraia szigete, ott tengeri kutatócsoport filmezett 5,5 méteres fehércápát, és itt előttem Elbánál a halászhálóban 6 méteres fehércápák voltak begabajodva. Na most, ez soha nem hallott a híradóban, soha nem hallott a hírekben, soha nem hallott a turisztikai beszámolókban. Olaszország fantasztikus, Olaszország szép, Olaszország csodálatos. Ha az interneten nézed, akkor gyakorlatilag fogalma sincs a valóságról. És azért kezdem itt Campigliában ezt a videót, mert az Olaszország 10%-a Milánó, Róma, Bologna, Firenze, de a maradék 90% vidék. És ez a vidék egészen máshogy néz ki, egészen máshogy gondolkodik, egészen máshogy lélegzik, mint a híres nagy turizmus által túlterhelt nagyvárosok. És rámész az internetre, megnézed a weboldalakat, a híreket, teljesen fals képet kapsz Olaszországról, de erről később még mesélni fogok. De elkezdek sétálni a városba, közben mondom a gondolatémat. Na, kezdem itt a kórházzal a történetet. Mi itt voltunk fogászaton, tőlünk ez egy 10 km-re lévő kis kórház, állami orvosi ellátás van. Itt van tőlünk 15 km-re Piombino, ott szintén volt a fogászati ellátás, ott szintén állami ellátás van. És itt van alattunk Venturin termébe, kb. 3 km-re, egy magánklinika, ahol profi, privát fogorvosi ellátás van. Miért mondom ezt elsőképp? Én amikor itt voltam fogászaton, számomra sokkoló volt a 80-as évek. Tehát annyira megdöbbentő, annyira elavult, annyira primitív technikát használnak, mint 1980-ban, 90-ben Magyarországon. Teljesen ki voltam rajta akadva. Borzalmasak az időpontok, tehát először jelentkeztem fogászatra, kaptam egy 0 időpontot. Eljöttem, csak azért, hogy megnézzek, milyenek a fogaim. Nem csináltak semmit, nem is tudnak csinálni semmit. Itt a fogorvos meghatározza, hogy mit kell csinálni, utána egy hónap, 2 hónap később kapok egy másik időpontot, például eltávolítják a fogkövet. Vagy kapok egy másik időpontot, például betömik a fogamat, hagyományos kis szürketöméssel, mint 1980-ban Magyarországon. Piombinóban szintén voltam állami fogászatnál, úgy volt, hogy protézist csináltatnak, szintén sokkoló volt. Gyurmát nyomnak a szádba, ilyen képlékeny anyagot, ami ott megszilárdul, nagy nehezen lefeszegetik a fogadról, és 4-5 alkalommal kellett visszamenni, mire aprákét igazították, javították, csiszolták, illesztették, hogy jól legyen. Végén nem lett belőle semmi. És megdöbbentő szarminőségű dolgokat dolgoznak, de ezzel szemben itt 3 km-rel lejjebb, a privát klinikába, lézerszkennellel vizsgálják be az arcideget, de lézerrel lemérik a fogaidat, fájdalommentesen, nézéstelenül, utána csavarra rögzítik a protézist. Ez teljes 21. század. Amikor azt hallod Olaszországban, hogy az egészségügy milyen, az nem Olaszországban van. Az abban az adott városban van, ahol azt hallottad. Ugyanis mi Livorno megyében vagyunk, ez egy 20 km-es a tengerparton. Ha beljebb megyek egy másik 10 km-t, Pisa megye. Ezerszer jobb az orvosi ellátás, az állami orvosi ellátás. Mi rendszeresen járunk Pisába, a belvárosi kórházba, a torony mellé egy professzorasszonyhoz. Maximális professzionális felkészültség, nagyon jó műszetek, nagyon jó rendezett körülmények vannak. Voltunk Pisában a külső kórházban, a városon kívül, egy kórházváros gyakorlatilag, egy teljes komplexum, hatalmas, csodálatos, mint a Kinneren Amerikában. A feleségem volt itt Livorno megyében egy kórházban, néhány napos kivizsgálásom. Kérdeztem, hogy hogyan működik itt a kórház gyakorlatilag, élelmiszer, gyógyszer, WC papír, mit kell vinni, mit adnak. Azt mondták az ápolónők,
hogy itt Livorno megyében majd valamit fúj a szél, esetleg ne halljon ilyen a beteg. Így mondták. És ők mondták ugyanezt, ha elmész Pisa megyébe, a pisai rendszerbe, ott nagyon jó kényelmes ellátás van, nagyon jó az étel, nagyon jó a felszereltség. És mindezt Toszkánán belül. Elmész a másik tartományba, Venetóba, Pugliába, Piemontiba, bárhova az országba, mindől helyi körülmények vannak. Ha a Facebookon azt látod, hogy Olaszországban a kórházi ellátás ilyen, a kórházi ellátás olyan, az nem igaz. Az abban a városban olyan, ahol az illető megemlítette. Nem tudsz egységes képet alkotni. Mindegyes tartománynak mások a szabályi, mások a rendeleti, mások a törvényei. Más az autóbiztosítás, más a környezetvédelmi előírás, mások a követelmények minden szempontból. Ha ki akarsz költözni Olaszországba, és tanácsot kész a Facebookon vagy bárhol, a 10 különböző ember hozzászól, 10 különböző dolgot fog mondani. Ez azért van, mert mindenki a saját helyét tapasztalja meg. Közép, észak, dél, szigetek, ahol éppen van az illető. Nem fogsz tudni egységes képet alkotni Olaszországban, ennyire szétszórt. Ha ki akarsz költözni esetleg, és meg akarod ismerni a helyi valóságot, akkor csak azt javaslom minden esetben, sokszor mondtam már neked ezt, hogy gyere ki, keress egy albérletet, lakják én 2-3 hónapot, beszélgess az emberekkel, tájékozódja. Máskülönben nem fog menni. Na, sétálok tovább a városban, mutatom milyen szép ez a vidék, és elmondom, miért fontos vidéken lakni. És kicsit szélcsendesebb helyen vagyok, most jön a rossz idő. Ha lejjebb megyek 10 kilométerrel a tengerparton, például Cesena, Donavatico, San Vincenzo környék, akkor télen van 6000 ember, nyáron 45-50 ezer ember, nem lehet parkolni, nem lehet megmozdulni. És itt vagyok 10 kilométerrel beljebb, amint látod, picit más a stílus. A parkolás annyiból nehéz, hogy nincs hely. Tehát látod, kijelölt helyek vannak, kicsi autók közlekednek az emberek, nem azért, mert szegények, hanem azért, mert ezzel lehet elférni a keskeny utcákon. Meredek domboldalok vannak, nehéz parkolni, mert ez a helyi adottság. Szükek az utcák, de nem azért nincs hely, mert 40 000 ember van az városban. Itt relatív nyugalom van, megvan a klasszikus olasz békességed, 10 km a tengerparttól, viszont ha valamire szükséged van, például orvos, bevásárlás, műszaki dolgok, a hétköznapi dolgaid, akkor nem így kell vásárolni a kisboltba, ami 300 annyiba kerül, hanem bejössz az autódba, lemész 3 kilométert ide Venturina termébe, és 3 kilométerrel lejjebb van Penny, MD, Conad, kínai diszkont, vasműszaki bolt, komplett iparzóna, minden szükséges dolog. Egy helyben megvan a nyugalmad, a békességed, ezek a klasszikus kis házakkal, nekem ugye magában nagyon tetszik, és ugyanakkor megvan a szükséges orvosellátás, mint mondtam, itt van a Maszek orvosi klinika 3 km arrébb, amerikai technológiával, itt vannak a műszaki diszkontok, az élelmiszer diszkontok, megvan minden szükséges dolog. Közel van az autópálya, közel van a vasútállomás, itt vasútállomás nincs, mert a hegyen nem szokott feljönni a vonat, de gyakorlatilag megvan mindened. Ez mennyire stílusos. Nagyon jó, nagyon tetszik. Azért jó vidéken lakni, és azért jó vidéken gondolkozni, mert ha felmész például klasszikus Milánót szoktam emlegetni, utálom Milánót, őszinte vagyok. 1000 euróra nincs albérlet. 1000-1200 euró az albérlet, minimum 200 a rezsi, akkor 1004, 1005, attól függ, hogy jön ki, télen fűteni kell, éjszakon hidegebb van, és 1300 a fizetésed. Max 1500, de akkor kifizeted az albérletet és a számlát. De akkor még kaját nem vetti. Itt vidéken 400-500 euró ki vannak albérletek, fizetés minimum 1300 euró, lehet, hogy magasabb, mint Milánóban, 1400-1500 euró, könnyebb a megélhetés, nyugalom van, biztonság van, béke van. Mivel kicsi a település, és az önkormányzat viszonylag ismer mindenkit, ezért segítenek. Tehát nem egy ügyfélszám vagy az önkormányzatnál, hanem te vagy az a lakó a szomszéd épületből, akinek szüksége van valami megoldást a problémájára. Elmész Milánóba, Rómába, Firenzébe az önkormányzathoz, hozol egy sorszámot, te vagy az adószám, téged intéznek, mint adószámot, de nem vagy ember. Ez nem mindegy. Itt máshogy működnek a dolgok. Itt nyugalom van, itt annyira nincsen drog, tehát például Cesena mellett dolgozom, ott éjszakáként rohangálnak a fiatalok, megy a kábítószerosztás, mennek az alapok, hozzák a cuccot. Itt maximum alkoholizmus van, az emberek azért ott ülnek a kocsmában, isznak, mert Olaszországban annyi az alkoholizmus nem jellemző,
Campria Marittima az eldalikon híres. De minden kis városnak megvan a saját jellegzetessége, tulajdonsága. Én azt mondom neked, nem kötelező menni a kocsmába. Nézd, mennyire jó. Kapu, teljesen jól néz ki. Nem kötelező üldögélni az részegembelekkel együtt. Hazamész a munkából, becsukod az ajtót, maximum lemész a kávézóba, egy kicsit beszélgetsz az öregekkel, azokkal jókat lehet beszélgetni, tanulod a világ működését, ők jobban tudják, mint te, és így működik az élet. És ez az igazi Olaszország. Olaszország 90%-a vidék. Ott az ilyen kis Fiat Pondák kényelmesen elférnek a sarokba, nézek szét van rohadva, csupa rozsda. Nekem picit jobb autó van, megmondom őszintén, nekem is Fiat Panda van, de kicsit fiatal, picit szebb állapotú most. De működik. És nem szólnak meg érte, itt nem presztízs kérdés az autó, itt nem kell vázni a rongyot, itt nem kell számol rajta, hogy hol volt a légteremben, pizzériában, japán kajárdában, különböző helyeken. Mindenki él a kis normális életét. Az emberek köszönnek, hogyha jövök, idegenek vannak, nem számít, akkor is köszönnek, kedvesek, udvariasak. Itt egy gyereket kimerem engedni az utcára, városban nem merném. Főképp adobok, albánok, drogkereskedők. Nagyon vigyázni kell velük. Ez mennyire hangulatos. Vidék. És csönd van. És hallom a saját hangomat, és jól érzem magam. Ezt szeretem. Bemegyek a belvárosba is. Nézem, mennyire jól néz ki. Más vagyonokat fizetés a panorámáért, de itt laksz, kinézel az ablakom, neked ingyen van. Na, menjünk tovább. Nézzétek, mennyire hangulatos. Azért kell vigyázni az internettel, mert ha ki akarsz költözni Olaszországba, természetes módon próbálsz információkat gyűjteni. Én meg a Facebook oldalamon, a Valódi Toszkána Facebook oldalon szoktam megosztani híreket, lefordítom okostelefonon, számítógéppel, aztán megosztom, és egyre nehezebb dolgom van. Közben kapkodjuk a levegőt, mert hegyen mászok főfele. Merre menjünk erre. Megnézzük ezt is. De az a baj, ha rámész az internetre, nézd, mennyire jól néz ki, akkor vannak a hackerek, adatgyűjtők, adathalászok, akik mindenféle oldalakat hamisítanak, azzal a szándékkal, hogy téged lenyúljanak. De megjelennek azok a hirdetések, hivatkozva az olasz kormányra, hogy az olasz parlament megszavazta ezt meg ezt a rendeletet, mindenkinek jár egy alapjövedelem, nem kell dolgozni az embereknek, és ha most befizetsz 250 eurót, akkor garantáltan havi 1000 jövedelmet van minden éveken keresztül. Ez logikát és hülyeség, de van, aki elhiszi. Van a másik fajta hacker oldal, főképp most nyáron tombol, de meredek, alig kapok levegőt. Ami arról szól, hogy most nyáron akciós a szállás, akciós a turizmus. Ha most befizetsz az éjszakára, a hétvégére, akkor mitől 40% kedvezményt kapsz. Az is jó hangzik, eljössz, befizeted, megérkeztél, nincs a szállásod. Lenyúlták a bankkártyát, lenyúlták az adataidat, minden információt, de meg pösszénézem és megutáltad Oroszországot. Van a harmadik verzió, hasonlót csinálnak magyarok, magyar mentalitással, megveszi Puljában, Kalabriában, Szicíliában a szutyok ingatlant 10-20 ezer euróért, és meghirdet, hogy fantasztikus lehetőség, közel a tengerpart. Szokták, kiderül, hogy persze számla nélkül, mert hogy csajunk, magyarok vagyunk. Közben elkezd fújni a szél, remélem nem fog bele kiabálni a mikrofonba. Tehát magyarnak megoldja a problémáját, számla nélkül nyaralunk, számla nélkül szolgáltatunk, megjön a magyar, becsapták, kihasználták, nem volt megelégedve az ingatlannal, nem volt megelégedve a nyaralással, minden úgy volt szava, hogy volt, és megint becsaptak Olaszországba. Ez sem volt valódi Olaszország. Jön a következő internetes megoldás, mikor rámész a Facebookra, YouTube-ra, különböző helyekre, és megjelennek fizetett hirdetések, amik szerint, hú de meredek, legközelebb hozok egy oxigénpalackot, amik szerint most Lidl nyereményjáték van, és ha részt veszel ebben a nyereményjátékban, megadva az adatodat, e-mail címedet, személyes címedet, mit tudom én, akár még bankszámadatokat is, nyersz egy Lidl-ös lakóautót. De érdekes módon a Lidlnek a weboldalán ez nem szerepel. Ugye egy elmész Korzikára, Szardiniára hajóval ingyen, héten van egy akció,
Ha most beregisztrálsz e-mail címmel, a személyes adataiddal, akármi a bankkártyával is, 1 euró egy hajójegy, a 100-150 euró helyett. Most hülye vagy, elhiszed, megadtad a bankszámladataidat, becsaptak, lenyúlták a pénzedet. Tehát ez az úgynevezett Oroszország, amit te megismersz az internetről. Ez az egyik része. Másik problémás eset, hogy nincsen független sajtó, ez már nem létezik, mert vagy hova megyek. Nem mászom a Himaláját. Nincsen független sajtó, hanem vagy kormánypárti újságcikkek vannak, vagy kormány ellenes újságcikkek vannak. Meg elolvasod a hírekben, hogy megjött az új kormányrendelet, Meloni megint megszabadult Oroszországot, aminek értelmében neked dupla nyador kell fizetni az autóra. Nem igaz, semmi köze a valósághoz, de hűítik a népet. Nézd, mennyire aranyosak. Leülnek, beszélgetnek nyugalomban. Hát megmászom azt is. Menjünk erre. Tehát az van, hogy kormányellenes propagandák vannak. Buonasera. Buonasera. Kijönnek beszélgetni. Nem látsz olyan hírt Oroszországról, politikai, gazdasági, bármilyen témában, ami józanész, ami valódi. Majd dicséri a kormány saját magát túl dicséri, ami nem felel meg a valóságnak, tehát hihetetlen növekedés van, gazdasági növekedés, mindenki boldog és elégedett, ami persze nem igaz. Vagy kormányellenes propaganda van, ami hazudik, rágalmazza a kormányt és félrevezet az embereket. De egy marha nehéz Olaszország internet alapján tájékozódni. Na, kicsit viszintes pihenek közben. Nézzétek, mennyire jó pofa. Itt laknak emberek. Ide kocsival nem jössz be. Ha itt laknék, rajbevásárlástól félnék, megmondom őszintén. Mindenkinek fölcipelni a vizes flakonokat, meg a kajákat. De aki itt nőtt fel, itt született, ez a normális, ezt szeretni. Garantáltan jó a vérkeringés, kiköpöm a tüdőmet, de nagyon hangulatos. Ez is vidék, ez a fantasztikus vidék. De nagyon vigyázzik kell az internettel. Másik, ami nagyon fontos, hogyha sikerül kijönnöd, és talán egy albérletet, akkor megint a következő problémád, hogy megint be akarnak csapni. Vagy be akar csapni az ingatlan közvetítő. Nézem, milyen meredek. Medve anyám. Itt esik az első, 600-an megy lefele a víz. Megnézzük, hol vezet. Vagy be akar csapni az ingatlan közvetítő, és nem, olyan szerződéseket köt, ami, mit tudom én, 4 havi kaució, 3 havi jutalék, ami őt illeti meg. Ez nem teljesen ideális. Különböző dolgok vannak. Vagy be akar csapni a magyar, aki kiadja az ingatlant albérletben neked, mert magyar az ellensége farkasa. Vagy ha senki nem akar becsapni, megint fúj a szél. Na, abba hagytam a mondókámat, mert akkor a szél fújt, hogy nem hallottam a saját hangomat. Talán most jobb lesz. Tehát, hogyha talált egy olyan albérletet, nem csapott be senki, akkor vagy bent talált egy városi albérletet, ami borzalmasan drága, és nem tudsz aludni éjszaka a zaj miatt, az autózás, a szirénázás, a kiabálás miatt, a részlegek miatt. Vagy a másik verzió, hogy túlságosan kimentél vidékre, keresd egy hasonló települést, mint ezt, hangulatos jópofa, de teljesen el van vágva a világtól, el van vágva a civilizációtól. Hát, fölmenjünk oda? Menjünk fel. Tehát pont egy ilyen határesetet kell keresned, mint ez, ahol az autópálya 4-5 km, a bevásárlóközpont 4-5 km, a munkalehetőség 4-5 km, a tenger 10 km. Itt még elfogadható az élet. Tehát azt kell neked megfigyelned, és csak helyileg tudod megállapítani, interneten nem alkalmas, hogy kimész a helyszínre, nagyjából térkép alapján megkeresed az ingatlant, hogy mit szeretnél, merre szeretnél, melyik domboldal, melyik hegyoldal, melyik tartomány. Térképen látod a közlekedést, a szerpentineket, látod azt, hogy nincsen folyóparton, nincsen veszélyes övezetbe. Ez zsákutca, amit jöttem. Nem vagy, fogyókorázunk. Hú. Kiköpöm a tüdőmet. Tehát interneten megnézed, hova szeretnél menni. Szintén interneten megnézed, mennyibe kerülnek az ingatlanok.
környéken milyenek a munkalehetőségek. De ez alapján nem döntesz, mert ez alapján nem lehet dönteni, hanem kijössz a helyszínre, valamikor olcsó időszakban, amikor nincsen szezon. Kibérelsz egy hónapra, egy-két hónapra egy apartmant, ott laksz, ahol gondolod, beszélsz az önkormányzattal, beszélsz az emberekkel, ismerkedsz, látod a hétköznapokat, és utána döntesz. Mert megvettél egy ingatlant, és nem jó, nem fogod tudni eladni. Megszívtad. Ez olyan a pulja meg a kalapdiai ingatlanok, hogy akciós csak 10-20 ezer euró, maximum 20-30, annál legalább nincs. De azért adjál, mert meg akarsz szabadulni tőle. És abban a pillanatban, ha azt megveszed, akkor te nem fogsz tudni megszabadulni tőle. Nézem, mennyire jó. Így nem laknék, de nagyon hangulatos. Ez nagyon buli. A másik, ami nagyon fontos, most jutott eszembe, régebbi videóban meséltem már róla, hogy ha költözöl valahova, például ide, egy ilyen stílusú ingatlanba, akkor nem csak az utcák szűkek, hanem a lakásnak a mennyezete is máshogy van, a lépcsőházak a fordulója is máshogy van, de nem fogod tudni felvinni a bútort. Azért van az, hogy ezek az ingatlanok bútor együtt eladók, nem tudják kihozni a bútort. De valamikor 50-100 évvel ezelőtt szétszedték a faszekvényt, nagy nehezen becipelték, valahogy fölráncigálták, összerakták, összenyvezték, és az úgy van. És ezt nem viszed ki. Ez egy fizikai képtelenség. Ezekkel megint számolni kell. Nem mászok be minden kis ajtón, de nagyon tetszik a dolog. Lokadikán pálya. Itt van egy valami váltó, ezt megnézzük azért még. Buonasera. Itt van valami váltóany fönn a tetején, de kíváncsi vagyok, úgyse voltam még itt, pedig itt lakom 10 kilométerre. De nagyon összetett Oroszországnak a megismerése. Az interneten valódi képet nem kapsz. Ha kijössz nyaralni, valódi képet nem kapsz. Ha albertet akarsz keresni, nyáron nem találsz. Téli időszakban esélyes. Amikor olcsó, megfizethető, és látod a valóságot. És ami engem még érdekel, amilyen itt vagyok, nézd meg ezt. Tegnap is most középkori napok vannak, tegnap volt a várjáték, nem tudtam itt lenni. Ma pedig valami vacsorát rendezek, ilyen középkori vacsorát. Beöltözött páncélos emberkékkel, harcosokkal. Elvileg itt volt a várjáték. Itt nyári időszakban nagyon sok ilyen rendezvény van. Nagyon szeretem ezeket a dolgokat. De a munkám általában nem engedő részt vegyek bennük. De ez van, az ember is dolgozik. Nézd, mennyire benne. Régi zászlók. Itt volt valami kard küzdelem, ilyen vívó küzdelem tegnap. Úgy de tetszik. Buonasera. Buonasera. Ma este lesz a vacsora. Na, ez is része Oroszországnak. Egy kis kirakodóvás, egy kis showműsor. Ha itt laksz, akkor ingyen van. Ha közében laksz, ingyen van. Ezt Magyarországon akarod megnézni, akkor sokat kell itt utaznod. Mindjárt beszélek velük, hogy mi van, hogyan van. Hol lesz a vacsora. És hogyha itt laksz, bejössz a kocsiba, 8 perc a tengerpart. Nem több. Élelmiszerdiszkont 5 perc. Nem több. A szerencsével a munka 10-20 percen belül megvan. Az se több. Így kell csinálni. Ezt Milánóban nem kapod meg, ezt az élményt. Szerintem itt lesz a vacsora, amit meghirdettek. Ma este 7 órakor. Elvileg fizetni kell 100 eurót a vendégnek. Be lesz költözve jelmezekbe. Ezek számszedélyek, páncélok. Ez már csak dekoráció.
ezek már nem működnek. De például ettől nem messze, Massomaditti egy 30-40 kilométerre, lesz augusztusban egy várjáték, ahol hagyományos 1300-as évekbeli számszerűakkal küzdenek, versenyeznek valódiakkal, és igazi verseny van, célbelövő verseny. Azt lehet, hogy meg tudjuk esetleg nézni, meglátom a munkám, hogy engedi, de tetszik ez a dolog. Buonasera. Anche della cena sarà qui? Sì, la cena sì. Alle 7? No, però parte. Avete prenotato? No, No, allora bisogna prenotare. ma solo per vedere. Per vedere anche alle 8, alle 9, gli spettacoli verso le 9. Ah, ok. Grazie mille. A voi. No, elő kell fizetni a vacsorára, itt lesz, de nem fizettem elő. Viszont maga a rendezvény ilyen 8-9 környékén lesz, hát akkor már nem fogok itt lenni, családom van. De jó ez így, jó ez így. Szinte vissza fogok menni a tengerpartra, ma este lesz egy veteránautós találkozó, azt is megnézzük. Na, itt megmászok ezt egyet. Na, megint kiköptem a tüdőmet, fenn vagyok a helytetőn. Múzeum, amit vagyunk, benézünk. Buonasera. Na, benn vagyok a múzeumban. Nem gondoltam, hogy ez is lesz. Ezen az emeleten középkori valódi sisakmaradványok vannak. Vagy utázatok inkább, tehát próbálták helyrehozni. Ezek Dárda hegyek, Punti di Ferro, 14.-15. századból. Ez szintén Lándzsa hegy, valami lónak a, nem tudom, hogy mondják, lábtartója. Itt van egy katonai vért, katonai páncélnak a szerkezete. Itt van a különböző sisakok, így néztek ki, de jó, 1366-ból. Másik sisak. Jó volt bejönni. Illusztráció középkori dolgokról, most ezeket nem nézem, még jobban érdekel a valóság. Így nézett ki a középkori bőruházat megerősítve 1505-ből. Ez maga a vár, ahol vagyok. Ez egy két emeletes múzeum, majd föl fog menni az emeletre is. Ezek valami épületmaradványok. Ennek a várnak a részéből. Posso andare su? Grazie. Valami rajzok vannak, ez egy középkori eredeti rajz, valami katona készítette. Itt van belekarcolva, de nem látszik annyira, ezért így megcsinálták így lerajzolva. Valaki művészkedett, szintén valami grafikák vannak, amit akkor találtak. Mondtak valami középkori eszközöket is, az lesz itt. Ez az, ezt szeretem. Ez egy modern asztal a középkorban. Itt mutatja egy majolika, köcsög, rajta terített asztalnak az ábrázolása. Na itt vannak az igaziak, ezt szeretem. Ezeket itt találtak. Szépen megfestve, kisütve. De jól néznek ki. 16. század. Kinnében nem ilyeneket kapni. 15.-16. század, nézem mennyire jók. Szintén 15.-16. század. Ezért megnézzék egy IKEA bútot 600 évvel később.
Nézem, mennyire szépen meg vannak csinálva. Na ez a vidék. Itt nem a McDonald'sban ül egész. Beutasz egy múzeumba. Megnézed. Nagyon jól néznek ki. Ez tetszik. Jó, nálam van a fényképező is, a fotókat is csinálok, nem csak a telefonban itt. Vannak az életképek. A Kánai Mennyegzőnek egy illusztrációja. Valami lovagnak a halála. Kánai Mennyegzőnek egy illusztráció a középkori stílusban. A sült hús készítenek, így eredeti illusztráció. Vagy valami tésztát dolgoznak ki, száraz tésztát. Itt van Jézusnak az utolsó vacsorája, középkori stílusban. Jó ez. Na, pénzek. Pízai pénz 1100-ból 13. század, lukai pénz, Sienai 13. század, 1310-ből pízai pénz, firenzei pénzek, meg nem mondanám. Ez valami ruhának a nyitókája, nem tudom pontosan, ezek ilyen ruhagyűrűk, régen gombok helyett voltak, ezek is. Ezek gombok, ruhadiszek, nagyon jók, nagyon tetszik. Nézzem, hogy megcsináltak, 8-as, mi a 8-as? Csat, ruhacsat, milyen pici, mennyire meg van csinálva. Úgy de tetszik. Na, ezért megérte bejönni. Nyomok egy-két fotót, aztán folytatom tovább. Na, folytatom a sétámat visszafele. Nem maradok itt a vacsorára, este 7-kor van a fizetős vacsora, belül kell fizetni, be kell regisztrálni, és 8-9-kor van a rendezvény. Az engem most nem fog érdekelni annyira. Hazamegyek, megnézem a veteránautókat otthon, most este 7 után vannak veteránautók. Na, összefoglalva az eddigieket. Interneten nagyon vigyázz. Tehát rengeteg a hamis ajánlat, a hamis albérlet, a kedvező nyaralás, a BNB-t hamisítják, a domainokat hamisítják, hogy mondják ezt magyarul? Domain, azt hiszem. Mikor, mit tudom én, a különböző híres weboldalnak a másolatát elkészítik, ráklikkelsz, kifizeted a szállást, lefoglaltál mindent, megérkezel, és nincsen szállásod. Erre vigyázz. Olaszországban azt is meg tudják megcsinálni, hogy kapsz egy telefonhívást például a rendőrségtől, egy hamis telefonhívást, úgyhogy ki van írva, hogy a rendőrség. Ez nem semmi. Tehát meg tudják csinálni azt, hogy meghamisítják a telefonszámot. Itt van egy ilyen digitális azonosító rendszer, külön weboldal, ahol tudsz hivatalos ügyeket intézni, személyazonosság dolgokat, orvosi ellátás, adóbevallás, mindenféle dolgokat. Ezt a weboldalt meghamisítják, feltörik a weboldalt, ellopják az adatokat, megcsinálják azt, hogy a kórháztól kapsz egy értesítést, ami szerint sürgősen be kell menned, mert valami probléma van, valami időpont egyeztetés, adategyeztetés miatt, de bemész, elhagytad a lakást, bemennek, betörik a lakást, kiforgatják a dolgaidat, kapsz hamis értesítést például bírósági felszólítástól, célja az adathalászat. Ha parkolóval fizetsz, nézd, mennyire jól néz ki. Megállsz a parkolóba, ott a fizetőautomata, van egy QR kód, rá van téve egy matrica. Ez a QR kód, ez hamis, egy hamis weboldalra vezet rá. Fizeted a parkolási díjat, a pénz elment, lenyugták az adataidat, ellopták a bankkártya adataidat, utána kapod a fizetésére a büntetést, mert mivel nem volt rendesen rendezve a parkolási díjad. Mi van még? A telefonszám. A telefonszámot soha nem ad meg nyilvánosan. Életedben egyszer elköveted ezt a hibát, megadtad a telefonszámodat, bármilyen internetes weboldalon, mit tudom én, biztosítást keresel, albérletet keresel, szolgáltatást veszel igénybe, el kell fogadni a feltételeket, és elfogadod a feltételeket, akkor az van, kisbetű, amit el kell klikkelni, hogy
azzal, hogy te regisztrált és elfogadtad a feltételeket, több mint 130 cégnek adják tovább a telefonszámodat. Ezek között van minden. Becsületes, nem becsületes. Én egyszer még évvel ezelőtt megosztottam a telefonszámot, így elfogadtam egy lehetőséget. Azóta több mint 100 nem fogadott hívás volt letiltva, vagy talán 200, nem tudom. Vele se tiltom őket, egyszer nem veszem fel. De naponta 4-szer jönnek olyan telefonhívások, különböző ajánlat, szolgáltatás, befektetés. Szia! Van a széle. Minden, amit el tudsz képzelni. Nagyon sokszor az volt, hogy egyszerűen megcsörgetnek. Visszahívod, akkor emel díjat hisz vissza, tehát ne hívja vissza senkit. Ismeretlen telefonszámot kapsz, egyszer neved fel. Ha WhatsAppon küldenek bármit, ne nyisd meg. Ha e-mailbe küldenek értesítést, ajánlatot, akár hivataltól, nagyon óvatosan kell kezelni. Tehát ez Olaszország. Én első körben azzal kezdenem, hogy a Facebookot ezzel nem foglalkozom. Tehát Facebookon állásajánlat, Facebookon albérlet, Facebookon szolgáltatás, ahol jelentkezni kell, küldöd az önéletrajzodat, add meg az adataidat, vedd fel a kapcsolatot, vagy fizes, nevetséges. Facebooknak borzalmasabb nincs a földön szerintem ilyen szempontból. Nézd, mennyire alkalmas. Menjünk vissza a városkába, megint kezd fújni a szél egy kicsit. Tehát összefoglalva, gyertek ki, keressetek egy olcsalbetet szezonon kívül, nézzétek meg, mi a valóság, beszéljetek önkormányzattal, munkalehetőség, különböző ügyekbe, és tájékozódjatok. És ne az interneten gyűjtsétek információt, mert amit valaki mond, az arra a városra, arra a platformra érvényes, mástán nem érvényes, mindenhol mások a játékszabályok. A Magyarországon furcsa, idegen, ez a valóság, amikor be fognak csapni. Vagy be fog csapni a magyar, vagy be fog csapni az orosz hacker, vagy be fog csapni az interneten valami szélhámos. Tök jó hangulatos. Ez az igaz Olaszország. Az Olaszország 90%-a ilyen hangulatos, kedves, az emberek idegenek és mégis köszönnek, üldögének, beszélgetnek, jól érzik magukat. Én ezt szeretem. Az nem Milánó, az nem Firenze, az nem Róma, ez a valódi Olaszország. Na, mondókám ennyi, meg elkezd fújni a szél. Úgyhogy gyertek ki, tájékozódjatok, keressétek a vidéket, keressétek a nyugalmat, keressétek a békességet, az olcsó albérletet, a reális fizetést, az igaz Olaszországot. Ennyit akartam, köszönöm, sziasztok!